A Wave-Analyzer 800 egy olyan komputeres vizsgálat, amely megállapítja a szem fénytörési hibáit, és megadja a kontaktlencse illesztéshez szükséges görbületi információkat. Nagyon rövid idő alatt végezhetünk el vele szűrővizsgálatokat a szem előső szegmensében. A kornea térkép szemléletesen mutatja be a szaruhártyát és annak esetleges eltéréseit. A szemlencse áttetszőségét vizsgálva megállapíthatjuk a szürkehályok kialakulását, összehasonlíthatjuk az ellenőrzések közötti változásokat. A szemnyomás ellenőrzésével, glaukoma gyanú esetén szemorvosi konzultációval egészítjük ki a vizsgálatot. Az értékek elemzése a megfelelő korrekciós eszköz kiválasztásához is segítséget nyújt, így biztos lehet abban, hogy a vizsgálatok alapján az ön igényeinek megfelelő legjobb megoldást tudjuk ajánlani.